A kis családi ház nappaliában Claudia kinagyított fotói. Mindegyiken mosolyog. Boldog kislány volt, mondják a szülei. Katalin és Attila arcán tükröződik a fájdalom, ami, ők mondják, soha nem fog elmúlni. Fél év telt el azóta, hogy a kislányuk elment. Rosszul érzem magam, hogy ismét feltépjük a sebeket, de megnyugtatnak. Ők minden nap beszélnek róla, nem akarják elfelejteni. Így Katalin, az édesanyja, a kezdetekről beszél. Egészséges kisbabaként ugyanúgy fejlődött, mint a többi más gyerek, tehát semmit nem vettünk észre rajta. És 2012. augusztusában Claudia az egyik szemére, a jobb oldali szemére elkezdett kancsalódni. Ugye rögtön szemészetre vittük, adtak neki szemüveget, de ez a kancsasság nem hogy javult volna a szemüvegtől, hanem még rosszabbodott. És 2013. február 6-án volt az MR, amikor is megtudtuk, hogy Claudiánál egy tumor, és agytörzsi daganat okozza a kancsasságot. Hát ezt mint szülők ezt fel sem tudtuk fogni. Nem voltak hányások, nem voltak fejfájások, ami ezeknél a betegségeknél nem volt bénulás, nem volt nyelési nehézségek, tehát ilyen koordinációs problémái nem voltak Claudiának, egyedül a szeme. 3 vagy 4 nap múlva Debrecenben voltunk professzor úrnál, megnézte a felvételt, és azt mondta, hogy a sugárkezelést minél hamarabb kezdjük el. Azt mondta, hogy mi ezt nem tudjuk, hogy milyen ez a betegség, és mondtuk, hogy hát nem, mert ezt eleve elfogadni sem felfogni nem lehet. És azt mondta nekünk Magnál professzor úr, hogy ha jó indulatú másfél éve van, vagy a rossz indulatú fél éve van a kislányának. Hát ez az a pillanat, amikor a szülő úgy érzi, ez egy rossz álom. Az nem lehet, hogy egy szép, okos, szeretnivaló kislányra kimondják a halálos ítéletet. Megkezdődött a veszőfutás az idővel. El is kezdtük a 26. sugárkezelést, a kislányommal nagyon hősiesen viselte ezt a kezeléseket. Rossz helyen volt az agytörzsben a tumor, hogy itt minden 100 mm számított. 1,5 hónapig tartott Claudiánál ez a kezelés. Minden pénteken délután hazajöttünk, és vasárnap mentünk vissza. Mindent elmondtunk Claudiának. Mi mindenről tájékoztatunk, hogyha esetleg volt egy vérvétel is, vagy akármilyen infúziót kapott. Mi mindig elmondtuk neki, hogy fájni fog egy kicsikét az a tűzszúrás. Úgy magyaráztuk el neki, mert 6-7 éves kislánynak, hogy hogyan lehetne ezt elmondani, hogy egy daganat van a fejecskéjébe. Ezt mi úgy hasonlítottuk Claudiának, hogy mint egy kis lufi van a fejecskéjébe, ami nyomja azt az idegszálat, amitől a szemecskéje bekancsolt. És ezt a sugárkezelést arra kapja, hogy ez a lufi összehúzódjon, és akkor neki helyre jön a szemecskéje. Claudia a sugárkezelések után úgy tűnt, jobban van. Majd egyik reggel egyensúlyzavarai lettek. A szülők nagyon megijedtek, és jött újra a kórház. El is vittük a gyek onkológiára, és ott azonnali MR felvételt készítettek, ahol kiderül, hogy növekedett a tumor. Minden lehetséges orvossal felvettük a kapcsolatot itt Magyarországon, senki nem tudott érdemleges kezelést, semmit se biztosítani számunkra. Innentől került szóba külföld. Felvettük egy amerikai sebésszel a kapcsolatot, vállalta, hogy megműti a kislányunkat, $214,000, tehát 50 millió forintért vállalja. Átlagszülő számára, vagy egy átlagember számára ez egy óriási, azt sem tudtam merre forduljak, hova menjek, mit csináljak. Hála Istennek mellettünk állt az OEP, és az ő finanszírozásukkal ki tudtunk jutni Amerikába. Ők átutalták a pénzt a John Hopkins klinikára, megkezdhettük a kiutazást. Kiutaztunk Amerikába, a következő nap ugye már Alfredo Künezzel találkoztunk. Claudia olyan állapotban volt, amikor már mi kirepültünk, hogy nagyon folyt a nyála, és le is volt fogyva, mert már nyelési nehézségei is voltak. Úgyhogy abban az állapotában nem mertek MR felvételt készíteni. Aztán következő nap pedig egy onkológus doktornővel és doktorral találkoztunk. Megnézték a felvételeket, és mondta nekem a doktor úr, nem tudják Claudiát megműteni. Az utolsó esély is oda lett. Az amerikai kórház a pénzt visszautalta Magyarországra. Igen, ilyenkor visszautalta. Hála Istennek az OEP. Már így utólag arra a következtetésre tudunk, hogy miért is hívtak ki minket, hogy talán azért, hogy ne cipeljük ezt a terhet, értünk végig, hogy mi lett volna, ha. Onnantól kezdve se adtuk fel a reményt, kiküldtük Bécsbe Claudia felvételeit. Onnan a mai napig nem kaptunk választ, akkor kiküldtük Hollandiába. Úgymond speciálisan erre szakosodott glioblastomára szakosodott orvoshoz. Prágába vettük fel a kapcsolatot, protonterápia. Meg is kaptuk a finanszírozást, ki is küldtük Claudiának a felvételét, de mikor már kiért a felvétel, látták, hogy már Claudia kapott sugárkezelést, ezért több kezelést nem tudnak adni, több sugárt nem tudnak, már nem tudja tolerálni az agy. Innentől kezdve minden kapu bezárult előttünk a világon.
A fiatal pár már csak egyet akart, ameddig lehet a lányukkal tölteni minden időt. Elkezdett romlani az állapota, tehát itthon csináltak neki egy MR felvételt. Az az MR felvétel mutatta, hogy likorkeringés problémák vannak, és egy életmentő műtétet kell végrehajtani. Söntöt kellett bevezetni a kicsi fejecskéjébe. Akkor megmutatték, egy hétig voltunk kórházban, utána mi hazahoztuk Klaudiát. Műtét előtti napon hallottuk utoljára a hangját. Mi onnantól kezdve, hogy hazahoztuk a kórházból, nem tudott beszélni, tetőtől talpig teljesen lebénult, pelenkázni kellett, szondán kellett táplálni, egyedül a pislogása maradt meg Klaudiának. Ezzel az egyet tudtunk csak kommunikálni, hogy éppen milyen fáj, mit szeretne, és akkor úgy pislogott rá, tehát 2 pislogott, hogyha igen, 1, hogyha nem. Klaudia a leggondosabb ápolás ellenére éberkómába esett. A szülők ragaszkodtak hozzá, hogy ezek után is otthon ápolják. 2 hét után magához tért, minket végig kísérte egy gánai származású pap. Tehát ezen a hosszú harcunkon mellettünk volt, mint lélekbe. És kérdeztem tőle, mert reggel hívott, hogy kérdezte, hogy van Klaudia, és mondtam neki, hogy mondom, éberkómában van. Kérdeztem tőle, hogy ilyenkor vallásilag ez mit jelent, hogy valaki éberkómába kerül, és hogy mondom, fent van, lent van, vagy mondom a 2 út között, és azt mondta nekem, hogy ő még a földön van, de már Istennel beszél. Mindig is egy hívő ember voltam. Köztünk ült a tolókocsiba Klaudia, és egymásra néztünk, és mondtuk, hogy ez már neki nem jó, nem lehetünk önzőek, el kell engedni. 11 óra 50 perckor egymásra néztünk a feleségemmel, és mondtuk, hogy Klaudia, azt, amit te szeretnél, mi elfogadjuk a döntésedet, menni akarsz, menjél. Klaudia szobája azóta is úgy van, ahogy hagyta. Félve kérdeztem a szülőktől, hogy lesz-e még ennek a szép kis gyerekszobának lakója. Hát itt már csak lakók, csak mi leszünk. Amit mi végig láttunk Klaudia betegsége ideje alatt Pesten, Pécsen, itt a Gyekben, Amerikában, beteg gyermekeket. Rengetegen felteszik ezt a kérdést, de nem merünk. A házaspár alapítványt hozott létre. Az Angyali Gyermekszív Alapítvány a jövőben hasonló sorsú gyerekeknek és szüleiknek kíván segíteni. Azt mondják, Klaudia is így akarná. Agydaganatos gyermekeken és agytörténéses gyermekeken szeretnénk segíteni. Ugye mi ezen mentünk át, ezt éltük meg, ezeken tudunk segíteni, ezt tudjuk, mi a vele járója. Mire van éppen szüksége a családnak, úgyhogy ezért hoztuk létre. 3 hete vagyunk alapítvány, úgymond hivatalos alapítvány. Hát van mit tenni bőven. Katalin azt mondja, ami velük történt, arra nincsenek szavak. Mert ha valakinek meghal a házastársa, azt mondják rá, hogy özvegy. Ha a szüleit veszíti el valaki, akkor árva. De ha a gyerekét, arra nincsenek szavak. Élik a hétköznapjaikat, próbálnak új értelmet keresni az életüknek, de azt mondják, nem tudják, hogy sikerül-e.